az a kemény, hogy egyébként én azt vettem észre, hogy a posztok, bejegyzések, inkább úgy mondom, nagy részénél a kommentek azért bőven negatívak. Tehát, hogy nem támogatják ebbe az embereket. Alapvetően szerintem ez, hogy ne kezeljük már úgy, hogy van 500 követőd, hogy te influencer vagy, mert ugye mindig kijelentő módban beszélnek, hogy ők már influencerek. Nem gondolom ezt jó útnak. Tipikusan azok az emberek, és majd kérem a véleményemet ezzel kapcsolatban. Tehát ezek azok az emberek, akik azt hiszik, hogy van egy darab telefonjuk, felraknak 2 darab videót vagy képet, teljesen mindegy, beszéljünk a TikTokról és akkor videó. És akkor ők nagyon-nagyon szuperek, mert van 1000 követőjük. Hát nem tudom. Meg ez nagyon kétoldalú, mert ugye egyrészt sokak fejében a fogalom nincs tisztázva, hogy mi az, hogy influencer, mi az, hogy tartalomgyártó. Ugye nagyon nem ugyanaz. Igen. Ugye mi is tartalomgyártónak hívjuk magunkat, mert saját magunk is, meg cégeknek is gyártunk tartalmat, ami teljesen oké. Viszont az influencer azért az nem mindig adnak értéket, nem mindig van mögötte konkrét üzleti stratégia vagy marketing stratégia, hanem csak úgy elkezdik akár hobbiból vagy szenvedélyből, és úgy növik magát, de sokan mondjuk trendekre szoktak így felugrani, és akkor hát kifigyelik, hogy mi megy jól, és abban amúgy tök jó, hogy azért fel tudják magukat építeni, stb. De hogy úgy nincs mögötte egy szolgáltatás, egy termék, egy cég, szóval ez is nagy zavart okoz a fejekben. A másik, amit meg én nagyon észrevettem, az az, hogy nagyon könnyűnek van ez beállni, ahogy sokszor mondják, hogy van egy telefonod, akkor igazából ilyen-olyan online bizniszeket fel tudsz építeni, meg kezd el tartalmat gyártani, meg stb. Egyfelől tök jó, hogy erre inspiráljuk az embereket, meg erre motiváljuk, hogy amúgy vegyék kezükbe a saját életüket, és hogyha van kedvük, akkor akár főállás mellett építsenek föl egy plusz bevételi forrás, vagy bármi.